Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A belső egyensúly, ez a harmónia, így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás Doriana számára. Kedves Doriana, üdvözöllek téged, te szeretnéd tudni, hogyan tovább, mi változik az életedben, nem csak ami a párkapcsolatot illeti, hanem a lakóhelyedet, az anyagi dolgokat, de ahhoz, hogy sikered legyen, hogy boldog légy, kell ez a belső egyensúly, ezért választottam ezt a jóslást. A jelenlegi helyzetedet itt ez a kártya mutatja. Itt a kelyhekről van szó. A kelyhek szimbolizálják az érzelmeket. Itt az ötös szám van. Az azt jelenti, ha ez a négyes szám lenne, akkor az jelenteni a stabil párkapcsolatot, a jó anyagi helyzetet, a biztonságot, de itt az ötös szám jelenik meg, az azt jelenti, te keresel a helyzetedből egy kiutat. De azt is jelentheti, hogy vannak kapcsolataid, és az segít abban, hogy változás legyen, egy új irány. Tehát mások befolyásolhatják az életedet. Mivel itt a kelyhekről van szó, itt az érzelmek játszanak nagy szerepet. A három kehe itt a háttérben mutatja a múltat, amit szeretnél lezárni, mert az tele volt könnyekkel. Jelen pillanatban nem tudod hogyan tovább, még vársz, hogy alakulnak a dolgok, ami segít, az a meditáción és a bizalom, mert a jövőt két kehely mutatja, és az lehet egy párkapcsolat, vagy egy szerződés, vagy mindkettő. Az a hely, ahol te most élsz, te itt maradsz ezen a helyen, vagy lesznek változások, ez a kép utal egy viharra, viharosak az események. Esik az eső és villámlik, itt látható a háttérben, itt felborul minden. Te nem fogsz itt ezen a helyen maradni, lesz egy költözés. Mikor, hogyan, azt itt mutatja ez a kártya. Nézd a képeket, itt van egy vihar, itt minden összeomlik, és itt rendezettek a dolgok. Tehát egy költözés számodra előny. Mivel itt a kelyhek jelennek meg, és az utal az érzelmekre, az lehet egy szerelmi kapcsolat, és ez által lesz ez a költözés, vagy valaki segít neked, és ez olyan érzelmes, lehet egy baráti kapcsolat is. Az a lényeg, hogy számíthatsz arra, hogy valaki segít neked. Erre utal a kettes szám, én úgy gondolom, ebből lesz egy párkapcsolat, ezáltal lesznek a változások. A kettes szám jelent szerződést is. És van az életedben két férfi, egy fiatalabb és egy idősebb. Megnézzük először ezt a fiatalabb férfit, hogy viszonyul hozzád, bízhatsz benne. Ez a kép azt jelenti, hogy itt kivirágzik minden, itt gyümölcsözni fog ez a kapcsolat, és bízhatsz benne. De amíg ezt ti eléritek, ez időkérdése, tehát kell türelem. Mint ahogy a gyümölcsnél is, mire egy fa először virágzik, és később hoz gyümölcsöt, tehát időre van szükség. És hogyan tovább ezzel a fiatalabb férfival?
te hozol itt döntéseket. Ha számodra ez kellemes, te megbízhatsz benne, akkor megmarad ez a kapcsolat. Viszont ha te nem kedveled őt, le akarod zárni, akkor tudod hozni ezt a döntést is, és te lezárod vele ezt a kapcsolatot. Te figyelni fogod az eseményeket, és te hozod a döntést. Mert ez a kép utal a levegő elemére, a levegő eleme az mutatja a kommunikációt, és lesz köztetek továbbra is ez a kapcsolat, és ez a kard, ez vagy valamit elvág, az lehet a félelem is, ez a kard itt jelenti a tiszta döntéseket, amikor tudod, hogy mit akarsz, és úgy is lesz, mert te befolyásolod az eseményeket, és ő követ téged. Ez az idősebb férfi, hogy áll hozzád? Ez a kártya mutatja az értékeket, te vagy itt a királynő az arany érem felett. Az jó anyagi dolgokat jelent, anyagi segítség tőle, de mutatja az értékeket is. Te értékes vagy számára, vagy veled együtt szeretne üzletelni. Ez egy üzleti kapcsolat, de utal a te értékeidre is, a belső értékeidre is, és ő ezzel tudatában van. Hogyan tovább ezzel a férfivel? Itt ez a kép jelenti az érzelmeket, mert itt a víz eleméről van szó, de a 8-as szám az egy ilyen húzavona, ahol te egy kiútat keresel, de te nem vagy boldog ezzel a férfivel. Ami az anyagiakat illeti, az nagyon jó, viszont ami az érzelmeket illeti, nem vagytok egy hangban. Ez a kép mutatja az alapot, mivel ennél a jóslásnál a belső egyensúly fontos, mi adja számodra ezt az erőt. Itt a csillagképek láthatók. Ha bízol a saját csillagképedben, ha bízol a sorsodban, ha bízol az isteni segítségben, vagy választasz egy spirituális utat, az adja neked ezt a békét, ezt a belső erőt, ami számodra nagyon megnyugtató. Én megkérdezném az Ingát, találsz te egy kiutat, egy boldog utat, egy boldog párkapcsolatot jó anyagi körülmények között, de nem évek múlva, hanem a közeljövőben, mi történik a következő hónapokban? Mondjuk azt, hogy a következő év elejéig lesz neked szerencséd az életedben, lesz itt egy szerencsés fordulat, egy változás, igen, nem, vagy talán. Amennyiben az inga jobbra fordul ki, akkor az azt jelenti, itt lesz egy szerencsés fordulat. Amennyiben az inga balra fordul ki, az azt jelenti, nem történik semmi új az életedben. Amennyiben az inga megáll, az arra utal, légy még kicsit türelmes, jelenleg még minden bizonytalan, de azért jóra fordulnak a dolgok. Először még minden olyan bizonytalan volt, sőt az inga meg is állt, tehát időre van még szükség, de kifordult jobbra, jóra fognak alakulni a dolgaid. Kedves Toriana, így tudtam a kérdésedet megválaszolni, köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok neked minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera!
És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!